ő nem egy Cedric. Kóstolja a csípőset. Azt hitte, hogy ő a kemény hölgy, mert hogy otthon 5 cseppet lesz a tabaszkóból. De szerintem itt egy hangyafingnyi nagyobb, mint egy 5 csepp tabaszkó, mert elkezdett sírni tőle. Meglátjuk, hogy nekem milyen fejem lesz mindjárt. Tanulva a Zsuzsi hibájából én már csak mártogatom, de sok lesz szerintem. Valóban rohadt csípős. Tudnék káromkodni, de tisztességgel kibírom ki, mert én 6 cseppet szoktam a tabaszkóból tenni. Hát ez fenomenális. Van érzésem, mint hogy ráhúztak egy kúpot a fejemre. Nagyon jó. Hello! Itt vagy. Szörnyű ez a szemetelés, hogy a generációkon keresztül azt tanítanák, hogy hogyan dobálják el a szemetet. Egyszerűen felháborító, hogy az összes ilyen flakon ott hever a földön, és hagyják és örülnek neki, és össze se szedik, de még oda tudnak menni mások házba. Hihetetlen. Close friends called Gede, it's Gede. But if the teacher, for example, if they thought, where's Gede? All of students have the names Gede. That's why, yes, hey, where's Gede? That's why the teacher called Franz or Agus says, oh, this is your sled. That's why, yes, so we don't have a family name there in Bali. Yes, that's all of people have Gede Putu. Yes, so like he is a Gede Christian, for example. Yeah, if he's in Bali, it's Gede Christian Nats like that. Yes, because he is the first child. Yes, we don't have a. That's why in Bali, the people not from the he's the first child. For example, he's the second child like that. You don't have from family. Oh, he's from this family. No, from the first. From the child, from first, second, third, and fourth child. And if you adopt a boy or girl, maybe boy, Yes. this was Gede too, or Yes, Gede or is Gede for the first child is Gede Putu, must be Gede or Putu for the first child, and for the second is Kadek or Made. Yes, but for the first child is Gede just for the man because the sound is not so good if put for the woman's Gede. That's why Putu is better for the woman. Like Ni Putu Susi for example, Ni Putu Susi, yes, but Gede Susi is not so good the sound of the that's why the parents they give Putu Susi for example. Yes, right. Hi Putu Susi. Póló rendben? Minden rendben van? Oké. Szóval, sziasztok! Ha eljöttök Sanurban, akkor a legkedvezőbb vasárnapi ebédre való hely a Café Batu Bar. Méghozzá azért, mert ott lehet a legfinomabb helyi kajákat megkóstolni, ami nekünk most jelenleg mindössze kevesebb, mint 10 dollárból, azaz 100 000 rupiából kijött. Ebből kapsz édességet, finomságot, nyalánkságot és indonéz ételeket, amit otthon nem ennél. Ez csak a vasárnapi vásárra vonatkozik, ami körülbelül 1 órakor zárul, úgyhogy érdemes hamar felkelni, és időben kijönni a vásárra, hogy még a legjobb dolgokat kóstolhatjátok meg.
Oké. Ez az utolsó napunk Indonéziában. Ez az utolsó napunk Indonéziában. De ez nem ilyen vicces tény, mert elég szomorúak vagyunk emiatt. Minden utazás alkalmával egy valamilyen előítélettel érkezel egy helyre. Mi ezt próbáltuk nagyon lecsökkenteni, mielőtt ide jöttünk, de attól függetlenül valamilyen elképzelésed van arról, hogy hova fogsz jönni. Hát szerintem nagyon-nagyon más az az élmény, amivel távozunk így egy hónap távlatából. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy csinálunk egy személyes találkozót, egy alkalmat, ahol lehetőségetek lesz az összes kérdéseteket feltenni nekünk személyesen, akár Balival kapcsolatban, akár Ausztrália, vagy más utazással kapcsolatban is. Nagyon szívesen osztjuk meg ezeket az élményeinket és tapasztalatainkat, illetve tanácsainkat az utazásokkal kapcsolatban, de annyira sok van, hogy ezt nem tudjuk belesűríteni egy videóba. Úgyhogy, ha szeretnél ezeken részt venni, akkor szeretettel várunk. A Facebookon látni fogod az alkalmat, és látni fogod azt is, mikor tudsz eljönni, mivel kapcsolatban, és fel tudsz készülni a kérdéseiddel. Úgyhogy ott találkozunk!